49%-os üzét mutat, és 38 fokra jelen pillanatban. Már most visszafele halad a vihar elején már 28, 27, 28 fok. Aztán 9 órakor megint fölmegy 30-ra, meg 8 órakor 32. Ilyen hullámos volt. Remélem, hogyha egyszerűsek van, hogy tudjuk levegni. Na mindegy. Olyan rosszabb úgy. Úgy néz ki a vizsgaforogatás, jó. Van pihenni is. Meg az apranax. Mikor feküdtél? Feküdtem, még éjfél se volt, de aztán 1 óra körül húztam ki a fülemből a dugót.